visszaálltunk, egyik speciális felszerelése ezek a mobil medencék. Tehát, hogyha egy olyan szabadtéri, akár egy erdőszíli káresetnél kell nekünk az oltóvizet biztosítani, ahol nincs oltóvíz forrásunk, ezeket a mobil medencéket fel tudjuk állítani egy nyílt terepen, és van egy gyorsítő funkciója a gépjárműnek, ez az ajtó kinyílik, egy hatalmas csövön ezeket a medencéket meg tudja táplálni úgy, hogy a gépjárművezetőnek nem is kell kiszállni a szerből. Tehát bentről elindítja a szivattyút, a kamera bekapcsol, ami ott fönt található a tetőn, és megtölti a medencéket, ezzel biztosítva az oltóvíz utánpótlást. A másik kisebb gépjárművek ebből a medencéből tudják az oltást ellátni, és a 10 köbméteres visszaállítónk pedig újra fellelheti azt a vízforrást, ahonnan biztosítani tudjuk. Büszkén mondhatom, hogy a gépjárműparkunk nagy átalakuláson, fiatalodáson ment keresztül, hisz 2016-os évre kaptunk egy új magasból mentő gépjárművet, 2018-ban magyar gyártású Rába gépjárműfecskendőt, és az idei évben megkaptuk a év elején az új Heros által gyártott visszaállító járműnket. A munkavégzésben, a mentésben mit jelent ez a mostani autó? Új technika, gyorsabb technika, biztonságosabb beavatkozás. Igazából ezekkel tudnám jellemezni ezeket az új korszerű járműveket. Ezzel az új visszaállító autóval gazdagodott a Dombóvári Tűzoltóság gépparkja. A jármű speciális 10 köbméter oltó visszaállítására alkalmas. Ez a jármű leginkább tűzoltásoknál fogjuk tudni bevetni, mint ahogy az eddigi visszaállító járművünket is. Ez arra a célra szolgál, hogyha a kiérkezett egységek az oltás során oltóvíz hiányba szenvednének, akkor ez a járművel 10 köbméter vizet a helyszínre tudunk szállítmányozni, biztosítani, amíg a környezetbe fellelhető oltóvízforrásokat megtaláljuk, és onnan biztosítjuk a további tűzoltását. Másik két autóban mennyi víz fér el? Jelen pillanatban az egyes szerünk 4 köbméter vizet visz, és a kettes szerünk az 2 köbméter. Tehát, hogyha valójában egy tűzeset bekövetkezne, és mi most odaálltunk 16 köbméter vízzel, ott nagy oltási mennyiséget tudunk végrehajtani. Minden járművünkhöz külön végzettség kell a gépjárművezetőinknek. Törekszünk arra, hogy a gépjárművezetőink minden típusból levizsgázzanak, és minden járműre a szolgálat teljesítés biztosításához a rotációs rendben tudjuk őket a járművekre ráültetni. Erre külön vizsgával kell rendelkezni, és a szivattyúk ezen a vizsgán felül még egy gépjármű technikai, gépjárművezetői tréningen is részt kell vegyenek, mert a méretéből adódóan nem mindegy, hogy egy ekkora nagy járművel a forgalomban részt veszünk. A parancsnokságon 54 vonuló tűzoltó dolgozik. Ebből egyszerre 13-an teljesítenek 24 órás szolgálatot.